Nagy Lajos, Lengyelország királya. Nagy Lajos kezdettől fogva a lengyel trón várományosának tartotta magát, és a lengyel nemesség javarésze is jövendőbeli királyának tekintette. A lengyel korona örökléséről Nagy Kázmér még Károly Róberttel állapodott meg, fiúutód híján valamelyik unokaöccsére, tehát Károly Róbert egyik fiára várt a korona. Károly Róbert felesége ugyanis az ő nővére volt, vagyis unokaöccsei Piast leszármazottak voltak. A megállapodás idején Kázmér még 30 esztendős sem volt. Valószínűleg biztosítani kívánta a dinasztikus öröklődést a Piast uralkodóházon belül. Kázmér számíthatott is magyarországi rokonaira. Lajos már magyar királyként nagy erőkkel segítette a lengyeleket a litvánok ellen vívott háborúban. Az egyezség megkötése után Kázmér ugyan még bő 3 évtizedet élt, ám fia nem született. Halálát követően Lajos rövidesen Lengyelföldre utazott. A rendek Újszadecben várták, majd 1370. november 17-én a gnyezdói érsek Lajos fejére helyezte a koronát Krakkóban. Trónra léptével personálunió jött létre hazánk és Lengyelország között, tehát nem lett egyé a két ország, egyedül az uralkodó személye lett azonos. 12 esztendeig tartó országlása során Lajos 3-szor tért Lengyelhomba. Az első években édesanyját, az elhunyt Kázmér király testvérét, Erzsébetet bízta meg a lengyel királyság vezetésével, később egyik rokonát, Opúliai Lászlót nevezte ki kormányzónak. Amíg mi, magyarok, büszkék vagyunk Nagy Lajosra, amiért még a lengyel trónt is elnyerte, addig a lengyel emlékezetben Magyar Lajos közel sem tartozik a pozitív szereplők közé hazánk fiai közül. Ennek valódi oka nem abban keresendő, hogy kevés időt töltött volna krakkói trónján, vagy végzetesen rossz intézkedéseket hozott volna. Az igazság az, hogy a kor egyetlen lengyel krónikása egy kegyvesztett ember volt, aki sértettségéből fakadóan igen rossz színben tüntette fel Nagy Lajost, viszont a lengyel utókor az ő írásaiból ismerte meg a 14. század végi eseményeket. A krónikás Cankovi János még Kázmér alatt komoly politikai karriert futott be, egészen az alkancellárságig vitte. Uralkodója halála után azonban az Anjou ellenes lengyel rendekhez állt, sőt, ellopta Kázmér sírjából a királyi felségjelvényeket, feltehetően azért, hogy átadja egy másik trónkövetelőnek. A korabeli bíróság természetesen elítélte mindezért, és eltávolították az udvarból. Vagyis Cankovi János balsorsát elsősorban magának köszönhette. Na de akkor milyen lengyel király lehetett valójában Lajos? Az Anjou uralkodó gazdaságpolitikája hazánkban igen sikeres volt. Ennek alapjait igyekezett átültetni Lengyelországba. Új adónemet vezetett be, amelynek bevételei egyenesen a kincstárba folytak be. A personáluniónak köszönhetően a lengyel-magyar kereskedelmi kapcsolatok megsokszorozódtak. Az uralkodó a bányászatot is fellendítette Lengyelföldön. Immár a korona birtokosaként ismét hadjáratot vezetett a litvánok ellen. Elfoglalta Belz és Chlem várát, a litván nagyfejedelmet és a többi előkelőt hűbéresévé tette. Birtokpolitikájában és a méltóságok betöltésében javarészt folytatta elődje Nagy Kázmér dinasztikus politikáját, ugyanaz az elit vette ki részét az ország irányításából. 12 évig tartó uralkodása és modernizációs kísérletei azonban jelentősen nem befolyásolták Lengyelország történelmét. Minden esetre Kázmér zűrzavaros idők után forrasztotta egységbe a lengyel tartományokat, és az ő művét szilárdította meg unokaöccse, Nagy Lajos. Erre utal az is,
hogy Lajos, akinek szintén nem született fiúgyermeke, elfogadtatta a lengyel rendekkel az Anjou nőági örökösödést, tehát egy Piast leszármazott lett ismét a lengyel trón várományosa.